Na, üdvözlöm dr. Szántó Viktóriát. Üdvözlöm. Csókolom. A Veszprémi Kabóca Színház igazgatóhelyettesét, ugye? És most én annak apropójából hívtam önt, és kértem, hogy beszélgessünk, mert egy különleges eseményre készülnek. Ez két szempontból is különleges. Az egyik az, hogy Felnőtt Báb Fesztivál, ugye, és a másik szempont az az, hogy ha jól láttam, hogy ez az első alkalom, hogy ezt megrendezik. Ez nyilván azt is célozza, hogy több alkalommal szeretnének rendezni. Erről beszéljen egy kicsit ennek a körülményeiről, illetve az ötletről magáról. A Felnőtt Báb Színházi Fesztiválnak a szervezése egyébként Markó Róbert igazgató úrnak az ötlete volt. Azt tapasztaltuk, hogy nagyon szuper lenne, hogyha lehetne egy olyan szakmai fórum, ahol nem csak a hazai, hanem a külföldi előadásokat is megnézhetnénk közösen, azokat az új trendeket, vagy azokat a hagyományos produkciókat, amikről érdemes beszélgetni. Ugye a Felnőtt Báb Színházi hagyomány Magyarországon fesztivál szinten ugye a Pécsre tekint vissza, ugye Pécsen csodálatos fesztivált szervezett annó a Bóbita Báb Színház, illetve a tavalyi évben ugye a Budapest Báb Színházban sikerült a nagyszabású absztrakt fesztivált is megszervezni, és mi arra gondoltunk, hogy szuper lenne, hogyha lenne ennek egy vidéki lába, aminek mi otthont adhatnánk, és nekünk is az a tervünk egyébként, hogy 2 évente szeretnénk majd ezt a fesztivált Biennálé jellegű. És így mindig azokban az években, amikor ugye nem a Budapest Báb Színház szervezi a saját absztraktját, ugye mi per pillanat... Bocsánat, de akkor ez azt is jelenti, hogy volt egy egyeztetés erről. Volt egy szakmai egyeztetés, igen. Már a Budapest Báb Színházzal, igen. Igen, de az ötlet az egyébként már korábban megfogalmazódott, mint hogy egyébként meg lett volna az egyeztetés. Ez szerintem egyébként egy ilyen teljesen józanészszerű gondolkodás volt, és hogy ez lesz a jövő, hogy 2 évente szeretnénk. A Kabóca Báb Színház nem olyan régen költözött egy saját épületbe, ez Veszprémben a Deák Ferenc utca 13-ban található, egy kisebb stúdiószínpaddal, kamaraszínpaddal dolgozunk, úgyhogy ez eléggé meg is határozza azt, hogy milyen típusú előadásokat tudunk ugye vendégül látni. És az a terv, hogy akkor innentől kezdve 2 évente reméljük, hogy egyébként a napok száma bővülhet majd, és hogy nem csak 3 napon keresztül, hanem több napon keresztül is hívhatunk majd vendégeket, de ez a cél. És ez azt is jelenti, hogyha jól értem, hogy akkor egy teremben zajlanak, tehát a színházteremben zajlanak az események. Igen, hát ugye ez egy kicsit trükkösebb kérdés ennél, mert hogy nyilván az előadások, azok a versenyprogram, vagy hát ugye különböző kísérőprogramokkal is készültünk, azt hiszem, hogy ez lesz a jó megfogalmazása ennek. Itt abszolút a színháztermünkben lesznek láthatóak, de szükségünk volt egy olyan térre is, ahol egyébként egy terepasztaljátékot tudunk majd bemutatni. A Ljubljanai Bábszínházhoz egy Transport Departure című előadást, aminek egyébként nem kötelező, hogy színházi körülményei legyenek, és végül is az Eötvös Károly könyvtár volt olyan kedves, ugye ez egy veszprémi társintézményünk, hogy felajánlották a segítségüket, és akkor náluk a Kisfaludy teremben fog játszódni ez a produkció. Nyilván ennek megvan az a kihívása, hogy azért bár nem színházi körülményeket, de közel színházi körülményeket kell teremtenünk egyébként egy olyan térben, ami nem erre lett kitalálva, de én azt gondolom, hogy egyébként a helyszínválogatás során az egy nagyon fontos kritérium volt így az én fejemben is, hogy olyan impozáns épületeket és olyan tereket tudjunk megmutatni egyébként a sajátunkon kívül itt Veszprémben, ahova szívesen elviszek egy 40 fős nemzetközi szakmai nézősereget. Ezt úgy érti, hogy akkor a gyerekek, ez egy elég sokrétű történet, részben a meghívások, a finanszírozás, részben pedig azt mondja, hogy a szakmai, tehát nem csak a külföldi szereplők és művészek, hanem rendezőket hívtak meg, vagy adott esetben
hát nem tudom, rajongókat, akik el tudnak utazni ezekre az előadásokra esetleg. Szóval ez hogy volt szervezési vagy meghívási szempontból? Mert akkor fix közönsége van ennek a majdnem fix közönsége, meg nyilván a városi lakosságra is számítanak. Én úgy fogalmaznám ezt inkább meg, hogy van egy kontingensünk, ami a szakmai nézőkre számít, és valóban ugye nagyjából az évad elején fogalmaztuk meg, tehát hogy a nyár folyamán lett kimondva az, hogy akkor szeretnénk ezt a fesztivált megvalósítani. Azért bárki, aki nemzetközi térben dolgozott, tudhatja, hogy egyébként főleg, amikor több 1000 kilométereket kell időnként ugye leküzdeni, azért nem annyira egyszerű rövid időn belül szakmai programokat megvalósítani, főleg ha professzionálisan szeretnénk ezt megtenni. Úgyhogy azt mondom, hogy mi ezt most, bár ugye ez az első nemzetközi fesztiválunk, azért szeretünk erre nulladikként tekinteni, hogy ez egy kick-off találkozó. Tapasztalatszerzés. Abszolút olyan partnereket hívtunk, akikkel már volt valamilyen szintű szakmai együttműködésünk, ismertük a munkájukat. Volt akár így is fogalmazhatunk, hogy személyes kapcsolat, azért is, hogy ne a nulláról kelljen építkezni ugye itt a fesztivál meghívások tekintetében. Ha a nézőkre visszatérünk, akkor igen, az egy nagyon fontos célkitűzésünk volt, hogy olyan nemzetközi partnereket is hívjunk, akik lehet, hogy éppen nem szerepelnek produkcióval a fesztivál line-upjában, de hogy szerettük volna, hogy jöjjenek el hozzánk, ismerjék meg azt, hogy akkor mi az a művészeti közeg, vagy mi az a műhely, ami itt a Kabóca elmúlt időszakában létrejött. Úgyhogy valóban egy 30-40 fős szakmai fesztivál vendégsereggel számolunk, akik külföldről érkeznek, és meghívtuk az összes társ intézményt is Magyarországról, úgyhogy a pécsi Bóbitától a győri Vaskakasig nagyon sok mindenkit tudunk majd vendégül látni. Ugye mindezeken túl számomra nagyon fontos volt, hogy idézőjelesen civil nézőket is meg tudjunk szólítani, ugyanis én azt gondolom, hogy itt Veszprémben nagyon fontos az a célkitűzés, ami elindult azzal, hogy rendszeresen elkezdtünk felnőtteknek játszani, hogy lássanak egy kicsit más típusú előadásokat is, akár a mi törzs nézőink már, és azért minden előadásra egyébként volt, ahol mondjuk csak 10-15 jegyet tudtunk nem szakmai nézők számára értékesíteni, de feltétlenül az volt a célkitűzés, hogy vegyes legyen a közönség. Igen, ez egyébként egy óriási problémának látom. A folyóirat, ahol ez majd megjelenik a virtuális felületen, talán 15-20 évvel ezelőtt készítettem éppen én a Kocsis Rozival egy interjút, ahol ez szóba került, hogy ugye a felnőtt kontra gyerek problematika, és ez Magyarországnak nem tudom mennyire specialitása, de azt gondolom, hogy eléggé, hogy elkönyvelték a felnőttek tulajdonképpen, de szakma is, hogy a Bábszínház az gyerekeknek való történet. Pedig nem. Sőt, igazából talpáról a fejéről a talpára kéne állítani ezt a dolgot, mert a Bábszínháznak nagyon sok olyan eleme van, a felnőtt színháznak is, amit a felnőtt színház meg tud tanulni, és át tud vinni, hogy összművészetibb legyen, vagy látványban gazdagabb legyen. De ez egy másik óriási témakör, úgyhogy ennek azért is nagyon örültem, és azért mutatjuk ezt be ugye a gyerek- és ifjúsági színházi folyóiratos felületen. Úgyhogy gratulálok önöknek ehhez. Pár szóban tessék szívesen nekem, kedves Viktória, mondani az előadásokról, hogy kedvet csináljunk hozzá a különlegessége mellett az egyediségéről. Akkor elmondom, még azt is hozzáteszem egyébként ez a hosszas felvezetőhöz, hogy az is egy nagyon fontos célkitűzésünk volt, hogy szakmai zsűri is nézze ezeket az előadásokat. Tehát, hogy lesz egyfajta értékelése egyébként a produkcióknak. Ez itt az előadások meghívásánál és a válogatásnál is egyébként egy fontos szempont volt. Azért is hoztam ide, és meg később mesélek arról, hogy kikből is áll a zsűri. De ha a versenyprogramot nézzük, akkor a saját előadásunkkal, a táncoló festményekkel,
Tóth Sándor produkcióval fogjuk nyitni az előadást, vagy a fesztivált. Ez pénteken 11 órakor lesz megtekinthető. A produkciót Ladányi Andrea rendezte, aki ugye Harangozó Gyula, Kossuth-díjas érdemes művész, és nagyon fontos nekünk Andrea jelenléte itt a színházban. Azt gondolom, hogy egy olyan művészi szakmai útra indultunk el vele, amit hosszú távon, és leginkább a nemzetközi térben szeretnénk egyébként megmutatni. Úgyhogy ez nekünk egy nagyon fontos kiindulási pont volt, hogy ezzel a produkcióval indítsuk a fesztivált, és akkor nem is beszélek arról, hogy milyen előkészítő munka előzte ezt meg, hogy akkor hogyan legyen feliratozva a produkció, milyen jelenetek hangozzanak el angolul, tehát hogy azért erre készültünk, és nagyon várjuk, hogy mi lesz majd a szakmai visszajelzés. Ezek után konferencia előadást fog egyébként tartani Vanessa Szilvi, aki a Párizsi Francia Intézetnek az Új Cirkuszi és Bábszínházi munkatársa, vezetője, és igenis arról fog beszélni, amit egyébként ön is megemlített az előbb, hogy mitől is lehet a báb, mint műfaj a felnőttek számára érdekes, és hogy ennek milyen történeti hagyományai vannak, illetve én azt kértem tőle, hogy legfőképpen arról meséljen nekünk, hogy Franciaországban mik azok az akkor, hogyha esetleg eljutottunk külföldre. Már az most legyen kedves, ismételje meg az utolsó mondat, valamitől leálltuk. Mik azok az innovatív szempontok, gondolom, vagy elemek, amikről ő beszél. Ez lehetett az elharapott mondat. Igen, tehát Vanessa Szilvi arról fog előadást tartani, hogy milyen olyan külföldi, francia, innovatív bábszínházi trendeket láthatunk, amiket egyébként nem ismernénk csak akkor, hogyha mondjuk eljutunk Charleville-be, vagy azokra a szakmai fesztiválokra, amikre azért nem feltétlenül egyszerű eljutni. Ezek után egy kiállítás megnyitóval fogjuk folytatni a szakmai programokat, ahol Pap Eszter, az OSZMI munkatársa fogja megmutatni azt a kiállítást, melynek kurátora Pap Hanna volt, ő a Kabóca Bábszínház munkatársa, és ezt a fotókiállítást egyébként a színházunk felnőtt előadásainak a sorozatából állítottuk össze, és Hanna munkája attól is nagyon izgalmas, mert animációs filmeket készített a fotókból, úgyhogy én azt gondolom, hogy így a műfajok keveredése itt egy izgalmas 2D-s és 3D-s vizuális elemeket fognak tartalmazni, úgyhogy ettől ez egy izgalmas szakmai pont lesz. Majd este a Gruppa Coincidencia és a Figurentheater Wilde és Vogel Lipcsei Társulatnak a koprodukciójában fogjuk látni a Superheroes című előadást. Ez a produkció, ez azt gondolom, hogy egy nagyon innovatív, nagyon formabontó produkció lesz, ahol egyébként a téma, az előadás témája az arról szól, hogy miért is, vagy hogyan is van szükségünk nekünk manapság szuperhősökre, és hogy a szuperhőseink létezhetnének-e az ő ellenségeik nélkül, és ezt nagyon különböző bábtechnikákon keresztül fogják bemutatni nekünk az alkotók. Másnap, szombat reggel a Magamura Alkotóműhely Fausta vagy Borzadályos komédia ördögökkel című produkcióját láthatják majd. Ez magyar nyelven fut majd ez a produkció, és előtte egy részletes szinopszisban értesülhet róla a nemzetközi közönség, hogy akkor pontosan jelenetről jelenetre mit láthatnak majd, de én egyébként azt gondolom, hogy ez egy nemzetközi térben is maximálisan érthető lesz az előadás, és ezzel párhuzamosan fut majd a Ljubljanai Bábszínház Transport Departure előadása, amit már korábban említettem. A könyvtárban. A könyvtárban. Ebből több kört is fogunk játszani, ugyanis ez tényleg egy miniatűr asztali terepjáték. A témája az a természeti katasztrófák és a fenntarthatóság, és egyébként ez egy dokumentarista előadás, ahol egy nagy szlovéniai áradásnak a történetét mesélik el, egy ház életének a folyamatain keresztül. Minek után ugye
limitált az, hogy hány fő nézheti az előadást, ezért is kellett egyébként többször műsorra tűzni. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon innovatív és egy nagyon formabontó megközelítése annak, hogy hogyan lehet történetet mesélni, ugyanis 3D-s figurákkal, 3D-s nyomtatóban kinyomtatott figurákkal fogják elmesélni ezt a történetet. Egy kicsit ilyen stop motion elbeszélési technikával, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mit fog hozzászólni a nézőközönség, és este utána a színházteremben egy olasz társulat érkezik hozzánk, akik bár olaszok, mégis német névvel játszanak, ugyanis Unterwasser Theater Company a nevük, és az Untold, az Elmondhatatlan című produkciójukat hozzák. Ez egy nonverbális ányszínházi előadás lesz. 3 Rómában tanult fiatal bábművésznek a produkciója, amiben egyébként a teljes világot végig turnézták már vele, hozzánk egyébként majdnem Chicagóból jönnek közvetlenül, és nagyon kíváncsi vagyok egyébként, hogy hogyan fogják ezt a panel létezést elmesélni ilyen nagyon lírai árnytechnikával. A vasárnapi napot Markó Valentyik Anna Eye-Catching című produkciójával fogjuk nyitni. Ezt is 10 órakor és 11:30-kor fogja játszani Anna. Ez egy olyan nonverbális produkció, aminek a zeneszerzője Borlai Gergő, és a látványtervezője Boráros Szilárd. Nagyon izgalmas mozgásszínházi produkció, ahol egyébként bábként a saját maga testét fogja használni Anna, és néhány szempárt, de ennél többet szerintem nem is mesélek el a produkcióról, mert hogy ez is egy olyan előadás, ami azért is készült, hogyha esetleg valamikor repülőre kellene pattanni, és mondjuk Portugáliában tartani az utcán egy nagyon releváns és nagyon jól működő produkciót, akkor ez erre legyen egy forma. És ezek után délután 2 órakor a Session Bulgakov című előadással zárjuk a produkciók sorát. Ez szintén a Ljubljanai Bábszínháznak az előadása, és itt mindjárt mondom is, hogy Matthias Scholze a rendező, és nagyon kíváncsivá tett az, hogy hogyan lehet 50 percben egy olyan regényt elmesélni, mint amilyen a Mester és Margarita, és hogyan tudja ezt 3 férfi ányszínházzal és egy dobszerkóval megtenni. Hát ez valóban egy érdekes kérdés, valóban. Mert többi mellett is, ez is, igen. Úgyhogy miután pedig végignéztük ezeket az előadásokat, akkor utána este 6 órakor egy záró ceremóniával fogunk zárni, ahol ugye nyilván a zsűri is értékeli a produkciókat. És azt elfelejtettem mondani, hogy egyébként az nekünk nagyon fontos volt, hogy mindig meg tudjuk teremteni egyébként a beszélgetésre a lehetőséget. Tehát előadások után akkor van egy rövid beszélgetés, igen. Hát esténként. Tehát, igen, esténként. Igen. Ahogy ezt szokták moderálni más fesztiválokon is, nem mindegyiken, de igen, ennek van hagyománya. Szeretnénk ezt egy informális formában megejteni, tehát hogy nem kértünk föl például külön moderátorokat, tehát hogy itt például esténként azt gondolom, hogy majd az én tolmácsolásommal és a nyelvi nehézségek leküzdését megpróbálva fogjuk ugye ezeket a beszélgetéseket megtartani, de hogy igen, tehát hogy itt a párbeszéd az egy nagyon fontos célkitűzésünk volt, és hogy az, hogy egyébként egy kicsit a történeti múltra is visszatekintsünk. Ugye, ahogyan említettem, van Szilvi tartja majd ezt a francia színházi létezés, bábszínházi bemutató előadását, de szombaton Végvári Viktória is érkezik hozzánk a Budapest Bábszínházból, és ő egyébként az Állami Bábszínháznak a felnőtt előadásairól fog beszélni, és nekem ez nagyon izgalmas, ahogyan hallottam, hogy Vanessa mikről fog beszélni, hogy Viki hogyan fog beszélni a magyarországi történetről, mert hogy rengeteg párhuzamot látok a kettő között, és ez mindig egy ilyen nagyon izgalmas pont, hogy a világ különböző helyein hogyan gondolkozunk ugyanarról a témáról, egy kicsit másként, de mégis nagyon hasonlóan, illetve vasárnap
én is tartok majd egy előadást arról, hogy hogyan alakulnak ma Magyarországon a felnőtt bábszínházi produkciók. Egyébként ez azért is, ugye most gyakorlatilag egy tömény információadagot kaptak a nézők, ami nagyon helyes, hogy meg kell nézni majd a honlapot, és meg kell nézni az időpontokat, meg hát a szakmabeliek is. És remélhetően ennek abszolút lesz folytatása, mert kell is, hogy most hogyan ágyazódik be, és hogyan sikerül ezt az egész felnőtt bábszínházas életet, hogy mondjam, a hírét terjeszteni, és hogy egyre többen menjenek el felnőtt előadásokra. Ehhez nagyon fontos valószínűleg, nemhogy valószínűleg biztos a város hozzájárulása is, és hogy ez beépüljön a város életében. Most erről hosszan nem tudunk már beszélni, de azért egy kérdésre kérnék szépen választ, hogy a város, feltételezem, hogy nem kevés pénzzel ezt, és igyekezettel támogatja ezt a fesztivált. Ez tényleg így van. Veszprém város önkormányzata valóban nem kis összeggel támogatta ezt a fesztivált, amiért nagyon hálásak vagyunk. Az az igazság, hogy az elmúlt időszakban egy nagyon aktív fázisban van a Kabóca, ahol tényleg saját épületet is kapott, a státuszainak a száma is bővült, és az előadás számokban is látszik egyébként ez a növekedés. És valóban havonta egyszer, de most már lassan kétszer is játszunk hétfő este 7 órakor egyébként a felnőtt nézőknek, és van már rá egy stabil nézői bázisunk, amit a város is nagyon értékel, és én azt gondolom, hogy az, hogy ebbe a fesztiválba ilyen első szóra ekkora támogatással beleugrottak, azért az egyrészt így felénk is egy visszajelzés, és azt is jelzi, hogy elismerik azt a munkát, amit csinálunk. Jó, rendben van, köszönöm szépen, abszolút drukkolunk gyerek- és ifjúsági színházi folyóiratként is, mert ez egy összprobléma és nagy kérdés, mindenkit érintő, pláne a családokra való tekintettel is, hiszen a szülők is el tudnak menni bábszínházi előadásokra, az rendkívül jó. Köszönöm szépen Szántó Viktóriának ezt a beszélgetést, és drukkolunk, és még jelentkezni fogok felvétellel, remélem, hogy sikerül több adást készíteni, és leírást is ezekről a munkákról és a fesztiválról. Nagyon szépen köszönöm, és akkor a legjobbakat kívánom. Én is önöknek. Csókolom.